Na szóval jelenleg tömegezek, a Dávid is tömegezik, a Krisztián meg diétázik. Ja, most tavasszal verseny lesz. Az első maxolós nyomóedzésemen negatív nyomás volt kitűzve 4 ismétléses maximumra. Itt a cél egyértelműen egy egyéni csúcs volt, amit végül sikerült is megnyomnom, mint azt hallhattok. Jól van, Keti! Aztán a második héten szűk nyomásra váltottam. Itt annyi volt a cél, hogy az előző heti súlyt teljesítsem, mert a szűk nyomásom sokkal gyengébb, mint a negatív, így nekem már az is fejlődés, hogyha ugyanannyit tudok nyomni. És aztán egy spotto press, ami ugye csak 2 ismétléses maximum volt, így legalább 5 kilót rá akartam tenni a rúdra, végül 10 kilót tudtam. Úgyhogy ez is nagyon pozitív volt. Majd a dinamikus nyomó edzés, ugye itt zöld szalagra váltottam. Láthatjátok, hogy nagyjából hogy töltöm a 2 sorozat közti pihenőidőmet. Ugye nem sok, tehát fel sem kelek a padról, és egyből nyomom. Ahogy úgy érzem, hogy elég gyorsan tudom nyomni, és elég robbanékonyan tudom nyomni, és elég erőt tudtam gyűjteni pihenés közben ahhoz, hogy ismét kivegyem a rudat a villáról. Ugye a könyökeimet megpróbálom egy picit a törzsen felehúzni, és aztán úgy az elbow flare-t. Majd egy törzsgyakorlat, nagyon-nagyon durva, mint ahogy láthatjátok az eltorzult fejemen. Egy kis egykezes nyomás, ugye a kézfejekkel befele, majd pedig triceps. Ugye ezt mondtam nektek, hogy eléggé durván megnyomom mostanában a triceps és válledzéseket. Ennek az az oka, mert ezek a leggyengébb pontjaim jelenleg. A fekvenyomásban alapból nagyon-nagyon gyenge vagyok, és ennek ugye fő oka ez a 2 izomcsoportom, úgyhogy nem kímélem őket egyáltalán, természetesen a többiekről sem feledkezek el. Ennyi volt egyébként nagyjából, ami használható felvételt találtam erről a ciklusról. Szerintem a következő hasonló bejelentkezésnél majd megmutatok egy guggolás, felhúzás és dinamikus alsótest napot a következő ciklusból. Lehet, hogy ez a 3. ciklus lesz, lehet, hogy a 4., nem tudom, meglátjuk, ahol több érdekességet fel tudok venni. Annyit kell tudni egyébként erről a 2. ciklusról, hogy itt kezdtem el, tehát itt már a 3.-4. hete csináltam a konjugált periodizációt, és itt kezdtem el ezt a kis progresszív túlterhelést magam ellen tulajdonképpen, tehát egyre kevésbé kíméltem magam. Ugye a 3 hetes hullámnak van egy lineáris felfele menő íve, ami a terhelést illeti. Ez főként ugye a kiegészítő gyakorlatokra vonatkozik, viszont itt már az első és a 2. héten sem spóroltam ki a munkát, tehát már ott is rendesen gyilkoltam magam, míg a 3. hétre már teljesen kész voltam, és ott már ilyen túlélő üzemmódban csak ilyen 1,5 kilót már, hogyha vagy egy ismétlést, egyetlen egy sorozatban, egyetlen egy ismétléssel, ha többet tudtam csinálni, mint az előző edzésen, akkor azzal már nagyon-nagyon boldog voltam. Ugyanígy telt egyébként a 3. ciklusom is, tehát ez volt az a 6 hetes 2 mezocikluson átívelő túlterhelés, amit majd ebben a következő 2 hétben fogok lepihenni nagy valószínűséggel, és aztán kezdődik majd a májusi OB-ra a felkészülési szezon. De arról majd egy külön videóban mesélek, hogy arra mik a terveim. Ez a 2. ciklus. Hogyha van még bármilyen kérdésetek, amire kíváncsiak vagytok, vagy esetleg jobban menjek bele, akkor nyugodtan kérdezzetek. Egyébként ugye csak egy dinamikus nyomást mutattam meg, de a súly és az ismétlés szám az ugyanaz volt. Tehát a 3 hetes ciklusban 9x3 fekvenyomás történik, ugyanazzal a súllyal, ami 50% egyébként. Én ugye annyit csináltam a 2. ciklusnál, amint mondtam, ugye
megnöveltem a terhelést, és a lila szalagról a zöld szalagra váltottam, amihez egyébként eléggé jól tud alkalmazkodni a testem és a nyomásom, úgyhogy valószínűleg erősödtem eleget. Úgyhogy ja, még egyszer, hogyha bármit kihagytam, vagy bármiről szeretnétek többet megtudni, az edzésterv bármelyik részletéről szeretnétek többet megtudni, akkor írjatok, kérdezzetek, aztán megpróbálom kifejteni. Sziasztok, maxoljatok minden edzésen!